Már majdnem lemondott arról, hogy családjának fánkot csüssön, amikor 15 évvel ezelőtt egy újságban teljesen véletlenül rátalált a tökéletes fánk receptre, Domján Ilona. Igaz, a farsangi időszak elmaradhatatlan kelléke a jelmez, de a szalagos fánkról sem szabad megfeledkezni. Az igazi, klasszikus és tökéletes fánkot a 77 éves nagymama készíti el nekünk, aki 11 éves korában sütötte első piskótáját, és azóta is legtöbb idejét a konyhában tölti. Először elkészítjük a kovászt. Egy kis tálba teszünk 10 deka lisztet, belemorzsolunk 5 deka élesztőt, teszünk bele 2 evőkanál cukrot, felöntjük 1 deci langyos tejjel, majd meleg helyre tesszük a tálat. Ezt követően 10 deka porcukrot és 4 tojás sárgáját teszünk egy keresztőtába, majd elkeverjük egymással. Ezt felöntjük 8 deci langyos tejjel és beleteszünk 1 kiló szitált lisztet. A szitálás által levegőt kap és az fölnyomja a tésztát. Ezután jól összedolgozzuk, majd hozzáadjuk a kovászt, az 5 deka olvasztott vajat és egy kicsi rumot. Most hólyagosra dagasztom. Akkor jó, mikor elválik a tészta a tártól. De nem szoktam addig dagasztani, mert a keresztőtálba nem kell annyira kidolgozni. Mikor egyszer meg kell, akkor leszoktam venni a keresztőtál tetejét, és visszaverem fakanállal, és akkor megint így jó fél órát hagyom, hogy keljen, és akkor utána jó. A tésztát tehát másfél órán keresztül meleg helyen keresztjük. Ha a tészta duplájára kelt, egy lisztezett felületre kiterítjük és kiszaggatjuk, majd további 20-25 percig letakarva keresztjük. Ezek a fánkok szépen megkeltek, most már várjuk, hogy meglegyen az olaj, és akkor elkezdjük sütni. Ica néni egy kisebb darab tésztával próbálja ki, hogy elég melege már az olaj, majd a főpróba után jöhetnek a fánkok. Mindig a felső felivel lefelé rakjuk bele a fánkot. Ha teljesen felmelegedett az olaj, alacsonyabb lángon folytassuk a sütést. Most le kell borítani, mert állítólag így lesz szalagos. Az első megforgatásáig leborítva van, utána levesszük róla a fedőt, megforgatjuk, és akkor már fedő nélkül sütjük. Ha szép aranybarnára sültek a fánkok, egy papírtörlővel bélelt tába tesszük, hogy felszívja még a felesleges olajat. Majd amíg még melegek a fánkok, megszórjuk vaníliás porcukorral, majd ízlés szerint tálalhatjuk lekvárral, de magában is nagyon finom.